Köszöntöm nézőinket, és köszöntöm a stúdióban Sági Ervint, a Fénylap Budakalász Vívósport Egyesület vezetőjét, versenyzőjét üdvözlöm. És köszönöm a meghívást. Egy nagyon, talán kevesen tudják azt, hogy Budakalászon mennyire sokan vívnak, hiszen ez az Egyesület számos tagot számlál, és hogy milyen remek eredményeket érnek Önök el. Meséljen erről egy kicsit az Egyesületükről. Hát az Egyesületnél gyakorlatilag az MTK-ba edzünk, és vívók, mint budakalászi versenyzőként szerepelnek, tehát válogató versenyeken, külföldi versenyeken, másodosztályú versenyeken. Nagyon sok szép eredmény születik. Az Ön életébe azonban hogyan jött ez a vívás, a vívósport szeretete? Gyerekkoromban kezdtem el vívni, amit nagyon megszerettem, mert vittek minket versenyre, fizették a felszerelést, unti költséget, nevezési díjat, és nagyon szerettük a társaságot, hogy minden hétvégén valami vidéki versenyen vagyunk, és ez így megmaradt a vívásnak a szeretete. Hány éve van a páston, hogyha jól mondom? Hát én azt hiszem, hogy most már egy olyan 7-8 éve vagyok újra. Tehát az embernek bármilyen sportot tűzött, pingpongozott vagy focizott, mindig eszébe jutott, hogy a vívást tanulta. Ehhez értek valamelyest, és ez mindig visszavágytam pástra, hogy vívjak. Ezek szerint akkor volt egy kis kikacsingatás más sportok felé is az életében? Hát csak így hobbi szinten, tehát így társaságban focizni, tehát versenyszerűen nem. Tehát versenyszerűen mindig csak a vívás volt. Beszéljünk akkor magáról az eredményekről és a tagokról. Jelenleg hányan vannak az Egyesületükben? Jelenleg olyan 21-22 pontosan, de hát ebből rendszeresen versenyre járók, azok talán ilyen 8-10 fő, 11 fő, akik általában el szoktak menni versenyre. Milyen megmérettetéseken vesznek részt? Nagyon fontosnak tartjuk a vidéki bajnokságot. Mindenképpen szeretnénk, hogy a vidéki versenyek, tehát a vidéki bajnokság, ami minden évben egyszer megrendeznek, sajnos tavaly elmaradt, most lesz májusban, úgyhogy remélem, hogy szurkolnak majd budakalászok nekünk, Szegeden lesz a verseny, hogy minél erősebb legyen a verseny, és hogy vidéken minél jobban fölé legyen a vívás újra. Tehát emiatt küzdünk, és ezt fontosnak találjuk, hogy a vívás ne csak Budapestre orientálódjon. Igen, szerintem egyébként sokan nem tudják itt Budakalászon, és hogy milyen remek eredményeket érnek el. Egy kicsit meséljen arról, hogy hogyan tudnak felkészülni egy-egy ilyen versenyre. Hát nálam például ez úgy zajlik, hogy egy héten háromszor járok, régen is így, ami szerintem nem vesz el olyan nagyon sok időt. Gyakorlatilag az ember lemegy az edzőterembe, megcsinálja a nyújtó gyakorlatokat, kicsit szúrópárnázik, talán, hogyha kimegy az ember, fut a pálya körül egy-két kört, utána gyakorlatilag vív az ellenfelekkel, ami az MTK-val sokszor akár külföldiekkel, olaszokkal, kínaiakkal, tájvániakkal, sokszor jönnek edzőtáborozni, tehát nagyon jó ellenfelekkel lehet vívni. És utána gyakorlatilag, amikor már az ember elég sokat vívott, akkor elmegy iskolázni. És ez az iskolázás, ez Szelei Istvánnál, aki olimpián harmadik helyzet is volt, gyakorlatilag egy ilyen negyed órás szokott lenni általában mindenkinek, és ez ami gyakorlatilag tanulja az ember a vívást, és ez egy nagyon intenzív, fárasztó dolog, mert ez a negyed óra alatt végig koncentrálni kell. Tehát gyakorlatilag egy negyed óra után csuromvizes pólóval sízzadtan, fáradtan hagyja el a gyakorlatilag az iskolázást, amit sokszor örül az ember, hogy túlél. És hogyha ezt így gyakorlatilag ezeket az ember megcsinálja, akkor itt nyeri meg a versenyt, nem a verseny. A verseny az már kell, hogy jöjjön. Ez a fizikai felkészülés. Lélekben hogyan lehet készülni egy-egy versenyre?
Lélekreben én úgy szoktam készülni, hogy az utolsó 3 napban megpróbálok pihenni. Nem is gondolok a versenyre. Nagyon sok versenyre vettem részt, és nálam ez szokott, hogy nem foglalkozok vele. Tehát maga a verseny, és amikor ki vannak rakva az érmek, azt sem megyek megnézni, nem abszolút csak arra koncentrálok, ami előttem van a szó. Tehát előző napokban abszolút nem foglalkozok, hogy lesz verseny, pihenek. Az ellenfelekből fel lehet készülni, vagy fel, abban, hogy már tudom, hogy kivel fogok vívni, és szoktam nézni is az asszóját, hogy mivel kap találatot, mivel. Igen, gyakorlatilag fontos is, hogy tudja, hogy az ember, hogy kivel mit kell csinálni. Tehát legyen valamilyen gondolatom, mielőtt a pásra lépek. Lehet, hogy ez most egy nagyon laikus kérdés, de nem tudom kihagyni, hogy mennyire számít az, hogy jobbkezes, csak jobbkezessel állhat szembe, vagy esetleg balkezessel is, nagyon, ez hogy működik? Nagyon számít. Én régen nem szerettem balkezessel vívni, és nagyon sokáig kaptam balkezes iskolát még annak idején az edzőmtől, és megszerettem. Mostani edzőm is balkezes, mind a két kézzel kapok iskolát, de természetesen a balkeze ügyesebb, tehát balkezes vívóval jobban szeretek vívni. Akkor eljutott már erre a szintre, hogy már szívesebben áll ki egy balkezessel. Igen, de végül is mindegy, tehát... Hogyha esetleg valaki kedvet kap a vígváshoz, akkor hol találja meg önöket, vagy hogy működik, hogy jelentkezhet? Hát én bízom benne, hogy előbb-utóbb lesz Budakalászon is vívás gyerekeknek. Ez sajnos edzőfüggő, tehát én nagy vágyam, hogy egy megfelelő edző kerüljön Budakalászra. Annak lesz eredménye. De én mindenkit támogatnék, hogy végül is, hogy a Megyeri Híd megnyílt az MTK, körülbelül egy olyan 25 percre van, tehát és nagyon sok szülő nagyon messziről hordja oda a gyerekét, mert a klub olyan, ahol tényleg úgy érzik, hogy ott van a legjobb helyen a gyerekük. Mit ad a sport egy gyereknek, egy felnőttnek? Hány évesen lehet elkezdeni? Rengeteg kérdés merül fel bennem. Igen. Hát ilyen 10 éves kortól én javaslom akár még a 13 éves korig is, tehát nagyon sok mindent ad, tehát megtanulni nyerni, megtanulni veszíteni, nem fog soha az életébe unatkozni, más lesz a gondolkozása, élményt kap az élettől, hogy utazhat, nagyon jó társaságot. Ez nagyon fontosnak tartom, hogy sportoljanak. És főleg vívásban van egy rengeteg korosztályos verseny van, és talán még így a felnőtteknek is, hogy van veterán verseny, tehát hogy van cél még felnőtten is vívni. Beszéljünk azonban a legutóbbi nagy országos győzelméről, ami Szegeden volt. Igen. Mi volt ez a verseny? Ez egy B-kategóriás verseny. A válogatottak nem indulhatnak az első 10. Gyakorlatilag ezt a ranglistát elég régóta vezetem, ez a bvivás.hu, és ezt a verseny sorozatot gyakorlatilag a harmadik, idén harmadszorra rendezték meg, és mind a hármat sikerült megnyernem. Tehát azért örültem neki különösen, hogy már utána a harmadikat nyeri meg az ember, akkor nem véletlen volt. Igen, harmadszor került Budakalászra ez a cím. Igen. Örökös bajnoknak számít esetleg már, vagy még a következő? Hát, nem tudom. Itt, ami nagyon fontosnak tartom, hogy jön most májusban a vidékbajnokság, ami tavaly elmaradt sajnos. Ott én úgy gondolom, hogy törbe 4 aranyat papírforma szerint el kéne, hogy hozzuk, tehát most nagyon erősek vagyunk. Remélem, hogy sérülések, betegségek nem fognak minket akadályozni, és hogyha ez nem lesz, akkor gyakorlatilag meg kell, hogy nyerjük egyénibe a női tört, a férfi tört, és a csapatot, női tört csapatot, férfi tört csapatot, tehát gyakorlatilag címvédőnként megyünk. Én azt hiszem, hogy nem lesz probléma. Milyen más tervek vannak még 2015-re?
jön Porecsba, veterán Európa-bajnokság. Hogyha jól tudom, három versenyzők fog indulni, a Nikodém Gábor, az törbe 40 pluszban, akkor a Onodi Péter, aki volt veteránban országos bajnokunk, 50 pluszban párbajtőrbe, és a Vadász László 60 pluszban és párbajtőrbe készül. Hogyan lehet így egymás között ezeket megbeszélni, vagy lehet tanácsot adni egymásnak? Mennyire látják át a másik helyzetét egy-egy verseny alkalmával? Hát nagyon fontos, mert sokszor bent a szó közben nem érzi úgy, hogy mit csinál rosszul az ember. És nagyon fontos, jó tanács kívülről, mert kívülről látja valaki, hogy milyen hibákat vét, és hogyha jó tanács, akkor az, és jó embert, azt meg is fogadja az ember, és na, sokszor ez segít, hogy nyerjen az ember versenyt, mert nem tudja, hogy mit csinál az ember épp a szó közben rosszul. Tehát akkor van lehetőség arra, hogy kifelé is figyeljen egy kicsit a fülével? Segítünk egymásnak, természetesen megyünk, figyeljük az asszóját, szurkolunk, az is segít, a szurkolás, és jó tanácsokkal látjuk. Te szurkolás szó megütötte a fülemet. Hogyan értesülhetnek a szurkolók arról, hogy éppen hol ki ellen lépnek majd a pályára? Igen, hát gyakorlatilag Szegeden lesz a vidékbajnokság. Nem tudom, hogy ki ilyen bátor, hogy miattunk leutazna Szegedre. Én bízom benne, hogy fogunk rendezni mi is vidékbajnokságot illik. Hát, sok támogatást megkapjuk hozzá az önkormányzattól, és akkor bízom benne, hogy a budakalászia ki fognak jönni és szurkolni nekünk, mert az eredményt azt szerintem fogjuk hozni. Ahogy eddig is, igen, mindig. Igen. Én a jövőre is nem tudom, mit lehet kívánni. Sikert, szabad? Sok hát sikert? Igen, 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 köszönöm szépen. Kívánok akkor önöknek, és én bízom benne, hogy a továbbiakban is majd egyre másra számolhatunk be sok jó eredményről és az aranyérmekről. Nagyon szépen köszönöm vendégemnek, Sági Ervinnek, a Fénylag Budakalász Vívósport Egyesület vezetőjének, versenyzőjének, hogy befáradt a stúdióba. Köszönöm szépen. Én köszönöm a meghívást. Nézőinknek köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra!